A harmadik gyermekem születésének a történetét szeretném elmesélni. Az első kórházi szülésem és a második otthon szülésem után a harmadik kisbabám is otthon látta meg a napvilágot. Ezt természetesen így az élményeim nyomán tudatosan már otthonszülésként terveztem is el. Mind a három gyermekemet a terminus után hoztam a világra, és ezt így gondoltam is, hogy így lesz majd az ő érkezésével is. Nagyon jó dolog az, hogy a bábák ezt is tudják ugye úgy kezelni, hogy egy kicsi szabadságot kap az ember erre, úgyhogy én nem is féltem attól, hogy ő el fog-e indulni, vagy sem. Túl voltam már az első kórházi szülésem nyomán egy indításon is, úgyhogy azt is tudtam, hogy az milyen lenne, de az a szabadság, amivel így tényleg az otthonszülésre való készülés jár, az azt gondolom, hogy ebben a felkészülésben is ad egy olyan fajta magabiztosságot, amivel minden anyának kellene, hogy a szülésének az útja kísérődjön. Vicces volt, hogy nem annyira tudtam még minden szerepemet lekapcsolni, amikor délután 1 órakor elkezdtem érezni, hogy most már itt a 41. héten járva eljön az idő, és még én miközben már vajudtam, egy gyermekágyas túlaképzés beadandó dolgozatát írtam meg, úgyhogy azt is úgy gondolom, hogy talán azért is sikerült, mert hogy pont így ezekben az érzésekben voltam, hogy mi vár rám így utána. De hogy ez egy ilyen nagyon szép ívet is adott. Egyébként úgy érzem a szülésemnek, mert hogy nagyon segített, attól függetlenül, hogy más csináltam, mégis segített ráhangolódni. És nagyon-nagyon szerencsés vagyok, mert rendelkezem egy olyan női körrel, akikkel úgy a szülés körüli munkában is együtt vagyunk, illetve a saját anyaságunkban is. Hamar meg is érkeztek, és megérkeztek vagy megérkezett a bábám is, de akikre még így fontos hangsúlyt fektetnem, hogy ki mindenki volt jelen ezen a szülésen, azok a 18 éves unokahúgom és a barátnője, akik megkerestek, hogy mit szólnék ahhoz, hogyha ők eljönnének megnézni azt, hogy milyen egy szülés, mert erre valószínűleg nem lesz az életük során lehetőségük, és ők fiatal lányként szeretnék azt átélni, hogy milyen egy szülés a teljes háborítatlan valójában. Úgyhogy én ennek nagyon-nagyon örültem, hogy ők ilyen, hát most mondjam azt, hogy bátrak, vagy mondjam azt, hogy ilyen természetesen gondolkodok. Úgyhogy bizony ők is jelen voltak. A második szülésemkor is egy hatalmas női kör volt mellettem, és így volt ez a harmadik szüléskor is, mert ott volt még az édesanyám. Én egy lassú szülő vagyok, azt kell, hogy mondjam így a harmadik szülésem után, de igaz ez úgy az életemben sok minden másra is, viszont egy nagyon szép folyamattal dolgoztam, úgy érzem meg ezt a szülést. Rengeteg időt töltöttem a fürdőkádamban, a kicsi 80 literes bojlerem támogatásában. A második gyermekemet is otthon vízben szültem ugyanígy, viszont itt egy érdekesség volt az, hogy ahogy az összehúzódások elkezdtek sűrűsödni, és én a kádba mentem, és sok időt töltöttem ott egyedül, miután egyébként sétáltam az erdőben, és zenét hallgattam, és kint a kertben hintáztam, meg próbáltam labdálni, sülni, de az nem volt kényelmes. Megint csak tényleg a víz hívott, de most nem azt hozta el, mint a második szülésemkor, hogy egyre-egyre erősödtek
az összehúzódások, hanem most megállt a folyamat. És nagyon-nagyon jó érzés volt az, hogy ettől én sem ijedtem meg, és senki sem ijedt meg a környezetemben, és senki sem hitte azt, hogy itt most baj van, vagy valamilyen beavatkozásra volna szükség. Jó volt nagyon azt látni, hogy az éjszaka közepén, amikor már én így bele-bele aludtam a pihenj és légyhálás szakaszba, a folyamatosan töltött, forró vízzel pótolt kádban, hogy ott ülnek körülöttem a dúláim hárman is, és az egyik elbóbiskol egy picit, a másik mégis hoz egy újabb adag forró vizet. És nekem nem kell kérnem semmit, nem kell tennem azért, hogy ez a kísérés folyamatos legyen. Ugye ez egy iszonyú nagy kincs, hogy az ember tudja, hogy kérhet, de azt is tudja, hogy ott vannak és figyelnek rá, és ez a dúlaság és a bábaság eszenciája is, én azt gondolom, és ezt is nagyon-nagyon jó volt megélni, hogy amikor felébredek egy pillanatra és felnézek, vagy amikor úgy kijózanodom az összehúzódások mély erejéből, akkor azt látom, hogy a világom teljes. És hogy hihetetlen erőt adott nekem ez abban is, hogy tudjam, hogy bár a családom nem teljes, vagy lesznek dolgok, amikben a gyermekeim hiányt fognak szenvedni, ez a világ körülöttem, és ez a női támogató világ, ez egy egységben van összeforva. Realizáltam én is, hogy itt most bizony a folyamat egy picit megállt, és a majdnem kezdődő, enyhén érződő tolókból úgy hirtelen semmi nem lett, akkor felkeltem, és azt mondta az egyik dúlatársam, azt a mondatot, amivel azt gondolta ő is, hogy segít sokat tovább lendülni, és segített is, kimondta azt, hogy már 25-e van, már másnap van. És ez azért volt fontos, mert egy érdekes részlete a történetnek, hogy a gyermekem annak a személynek a születésnapján indult el a világba, akinek őt az élet az édesapjának szánta volna, de ő nem szeretett volna ebben a szerepben élni. Úgyhogy ez is egy megdolgozandó dolog volt nekem, amikor így láttam közeledni ezt a napot, hogy lehet, hogy aznap születik meg ez a gyermek. Az, hogy ezt a kedves barátnőm, dúlám, dúlatársam így kimondta, az egy annyira jól eső figyelmesség és megerősítettség volt így nekem, mert azt éreztem, hogy nem kell tartanom, se nem kell tartanom a gyermekemet, se nem kell tartanom magamat, és nem kell azt hinnem, hogy ez nem jó, ha aznap születik, meg az sem, hogy jó, ha aznap születik, hanem azt éreztem, hogy ő tovább lép. Ő tovább lép egyet, és én nekem is ez a feladatom. És ebből a nehézségből, az ő elvesztéséből nekem ez a szülés is nagyon-nagyon sok erőt fog adni. Elindultam a házban, hogy most eldöntöm, hogy mi legyen, hogy iszom-e még egy kávét, lefekszem-e, kimegyek-e, és azt láttam, hogy mindenhol alszik valaki a kanapékon, az ágyon, hogy a gyermekeim is összebújva fekszenek, és hogy mindenki pihen, és minden jól van. És persze a bábám jött, és mondta, hogy pihenjek én is, nézett egy szívhangot, és akkor megbeszéltük azt is a bábámmal, hogy a biztonság kedvéért nézzünk egy mély szájat is, mert megnyugtatna mindannyiunkat. Nincs gond, nincs félelem, nincs semmi, de azért ez egy fontos információ lehet abból, hogy hol tartunk, és hát nagyon fent volt egyébként még a baba mégiscsak. Úgyhogy abban maradtunk, hogy bizony én lefekszem aludni,
és hogy mindenki menjen mellőlem haza. És volt egy olyan mondata, ami jól esett, hogy fogalmazzak, jól esett magamnak is, hogy tudhattam, hogy ez nem negatív megjegyzés, vagy nem kell, hogy rosszul essen, mert legugolt mellém, és azt mondta, hogy ne csináljuk már azt inkább, hogy itt vagyunk körülötted ennyien, és eljátsszuk, hogy te szülsz. És hogy szülsz, persze, tehát hogy ezt azért mondom így el ehhez a mondathoz, hogy aki először hallgatja és megkapja, vagy először hallgat egy ilyen történetet és megkapja a kórházban azt, hogy anyuka, ez még nem az, még nem szülünk, de szülsz, a szülés történik, csak még nem a sűrűjében jársz, és ő ezt egy kicsit ilyen kiózanítóan így értette, hogy nekem még van munkám. Úgyhogy azt javasolta, hogy tényleg most mindenki menjen egy picit pihenni, és mindenki hagyjon egy kicsit. Úgyhogy az anyukám és a gyerekeim maradtak egyébként ott velem, de aludtam néhányat. Közben az összehúzódások azok jöttek, azokat sikerült a pihenéssel is erősíteni. És aztán egyszer csak azt éreztem, hogy na jó, én most mégiscsak inkább már újra a kádban lennék. Egyszer csak hirtelen egy ilyen újult erő jött így hozzám el, ami úgy szintén azt tudtam mondatni, hogy minden jól van, és minden jól lesz, és folytathatjuk, és csináljuk, és hát a vége az nehéz volt egyébként. Tudva azt, amire az egész várandóságom alatt egyébként készültem, hogy tudva azt, hogy én lassan szülök, hogy nálam sokáig tartanak a kitolási szakok, vagy sokáig tartott eddig minden esetben. És hogy ez volt egy kicsit egy olyan érdekes kérdés így bennem, hogy tudom, hogy ehhez lesz erőm, de hogy tudjam szépen vinni, és hogy tudjam úgy vinni, hogy érdekes, hogy ez jelent meg bennem, hogy ne legyek teher. Tehát, hogy egy ilyen furcsa megdolgozandó dolog volt így ez is bennem, hogy nem akartam azt, hogy valahogy ilyen sok aggódást adjak a körülöttem lévőknek azzal, hogy nekem ez egy kicsit lassabb. Érdekes, de ez volt így az egyetlen ilyen kis fajta félelmem. És azt éreztem, hogy jönnek a dolgok, de még nincs ott a gyermekem, és már kimondtam azt, ami ugye az utolsó pillanatos érzés, hogy most már gyere, mert most már nem bírom, most már gyere ki kislányom, és most már nagyon nehéz. És tehát, hogy álltam a kádban, emlékszem, hogy a zuhany rózsa tartójába is gondolkoztam, hogy belekapaszkodjak-e, de úgy döntöttem, hogy nem túl jó ötlet. És meg is jött a bábám, köszöntem neki, konstatáltam, hogy itt van, hogy minden rendben van, mindenki megérkezett, ő még látta, hogy még éppen a tolók sűrűjében vagyok, úgyhogy gyorsan elment még a mosdóba. Visszajött a fürdőszobába, hogy megmossa a kezét, én pedig megszólaltam, hogy jön. Itt van. És abban a pillanatban a kezembe csúszott a gyermekem, és ez egy olyan, hiába szültem harmadjára, hiába vagyok én is szülés körüli segítő, de egy olyan érdekes és meglepő érzés volt, hogy mennyiszer áll egy egészen pici akadály is így abban, hogy ez a gyermek hamar megérkezhessen, vagy hamar tényleg már csak annyi legyen hátra, hogy átcsúszik azon a tűzgyűrőn, és amikor viszont minden összeáll, akkor egyszer csak ott van. Ahogy tudatosult bennem, hogy most ki fog bújni, most már itt van, és ez nem lesz hosszú, ez nem tart sokáig, ő most itt lesz. És abban a pillanatban tényleg oda is nyúltam érte,
és ott volt, és készült egy jó kép így rólunk, ahogy ilyen nagyon meglepődött arccal nézek a kamerába, hogy tényleg ennyi volt, és a hosszú-hosszú folyamat után egy gyors, talán lehet mondani, hogy ez is egy magzatkilökő reflex fajta volt, nem tudom, de egyszer csak ott volt, és együtt voltunk, és így lettünk mi 4 tagú család, én és a 3 gyermekem. Úgyhogy azt szeretném csak még elmondani tényleg ilyen üzenetként, hogy szálljatok arra, hogy legyen támogató falutok, és legyenek támogató nőtársaitok, és sokat fog segíteni az ilyen megerősítő szülésélményetekben, amit mindannyiótoknak kívánok.